Most láthatjuk Sifu teknőst, a csodálatosan élvezős szájú teknőst. Megmutatjuk hátulról is, hogy jól látszódjon a farka. Ez az erős páncélzat kibír akár 4 embert, miközben trosszák. És most kapunk egy gyönyörű szép profil képet is, és a háttérben a földgömb van, ami mind az övé. Aztán jön Sifu unokája, a málészájú, már gecis, látjátok? Már fehér, mert Sifu elindészte. Rá megmász a Sifut, Sifu egyre jobban élvez. Aztán jön Macska. Sziasztok! És megmász a Sifu unokáját. És egy lóhere van rajta, sőt nem is egy, úristen, tele van lóherével. Mekkora állat ez a malac. Jön a nagy szájú hal, mindent lenyel, mindent. És megy oda ficánkol, és bekapja a rövi farkát. Elmerült a farkincában. És végül jön a buzi, Mici, köcsög Maci. A Mici a mackó, Mici a mackó. Ha nincs méz, jó a geci is. És oda megy az antennájával, mert fogja a UPC-t. Jobb, mint a Digi. És megy, és megy, és megkapja a halacska farkát. És most láthatjuk a kiteljesedett grupant. És totális orgia. Melyikek?